Tól a fiú meg a virág. A kisfiú egyszer meglátott egy csodaszép virágot az út szélén. Örömmel felkiáltott, és le akarta szakítani. De a virág hirtelen kinyitotta a szemét, és így szólt. Fáj az nekem, te kisember! A fiúcska megijedt kissé, mert soha nem látott még beszélő virágot. De kíváncsi is volt, mert tetszett neki a vékony hangocska. Ezért megkérdezte. Fáj, ha leszakítalak? Persze, hogy fáj, felelte a virág. Ugyanúgy fáj, mint neked, ha elvágod az ujjad, beütöd a könyököd. Ha leszakítasz, otthon vázába teszel. Még élni fogok ugyan pár napig, de aztán hamar elhervadok, és akkor majd nem kell majd neked. Az emberek csak addig szeretnek, míg szép vagyok, de arra nem gondolnak, hogyha nem szakítanának le, még sokáig szép lehetnék. A kisfiú elgondolkodott, de akkor hogyan mutassam meg a szüleimnek, hogy milyen szép virágot találtam? Biztos ők is látni akarnak téged, de nem tudnak eljönni ide. Miért akarsz engem mutogatni? Kérdezte a virág. Nem elég neked, hogy láthatsz engem? Legyen a szépség a te titkod, legyen a mi titkunk. Bármikor kijöhetsz ide, és gyönyörködhetsz bennem, de kérlek, ne szakíts le. A fiú mérges lett. Már nyúlt volna a virághoz, hogy letépje, de eszébe jutott a karácsonyfa, amit decemberben állítottak fel szülei a nagyszobában. Milyen szomorú volt, amikor lehullottak a tűlevelei, és ott állt csupaszan, öregen, a szobában. Visszahúzta kezét. Jól van, virág, mondta. Nem téplek le, de többet ér nekem az életet, mint hogy hazavigyelek mutogatni. Majd kijövök minden reggel, és nézlek egy kicsit, aztán otthon majd elajzollak. Jó lesz így? Virág boldogan bólintott, aztán a nap felé fordította szírmát. Kisfiú pedig ugrandozva szaladott körülötte.